Kedves nézőink, a következőkben az ajkarendeki német nemzetiségi hétvégére kalauzoljuk el Önöket. 21. alkalommal tartott a hétvégén, június 3-án, 4-én és 5-én ajkarendek a német nemzetiségi napokat. Mivel kezdődött a programsorozat? Hát a megnyitó mindig a művelődési házban kezdődik. Ugye én is az ajkarendekért együttesben benne vagyok, a szervezésben is részt vettünk, és az idei évben az aratás volt a fő témánk, így a megnyitót is, és a művelődési házban rendezett kiállítást is erre koncentráltuk, vagy erre szerveztük rá. A megnyitó Töl Zoltán, a Nemzetiségi Önkormányzat elnöke tartotta. A kiállított mezőgazdasági eszközöket és szalmabálát honnan szerezték? 50 éve arattak itt körülbelül utoljára rendeken kézzel. Az idősek, akik vállalták, hogy megmutatják, hogy kell kötelet készíteni, ők is nagyon izgultak, hogy fog-e ez menni. Ugye ezt kellett csinálnunk szerda délután egy próba aratást, hogy rájöjjünk a fogásokra, nehogy itt felsüljünk azzal, hogy megyünk nagy lendülettel kaszálni, és nem tudjuk a munkát elvégezni. Tehát végeztünk egy próba aratást, és az ott összekötött kévékből vittem föl a művelési házba, és ott is egy keresztet állítottunk össze ezekből a kévékből, és a kereszt köré olyan mezőgazdasági eszközöket helyeztünk, amik régen használatban voltak. És a földművelésre és ugye az aratás a végeredménye, erre helyeztük ki. Tehát volt ekénk, boronánk, ugye, amivel a magot a földbe hintették, és nyilván kasza, gerebje, sarló, minden olyan eszköz, ami az aratáshoz szükséges volt. És volt még két bábunk is, azokat szépen odaültettük a kereszt mellé pihenő időbe. Nagyon hangulatos kiállítás sikeredett. Képzőművészeti alkotást is nyitottak meg ezen a délutánon. Ki az alkotó? Horst, ő a Hamburgból került ide ajkarendekre, de mint elmondta, föladott Németországba mindent, és ő már az ajkarendeki temetőbe szeretne majd örök nyugodalomra vagy elpihenni. Teljesen rendekinek érzi magát, és ezért vállalt azt, hogy elhozza kis alkotásait. Az ő témája is teljesen illette az aratási témakörhöz, mert a képei, a festményei és a paraszti, a falusi életet mutatták be. Majd az előadás is ebbe a témakörbe folytatódott, Vare Borbála hegyesdi biotermelő. Igen, a biogazdálkodásról, biokertészetről tartott előadást. Úgy gondoltuk, hogy ez mindannyiunkat érint ez a probléma, és valóban sok érdekes dolgot hallhattunk róla, hasznos tanácsokat adott, akik ugye a faluban is nagyon sokan foglalkoznak kerttel, szinte mindenkinek van kertje, és nem mindegy, hogy milyen növényt, milyen mellé ültetünk, milyen vetésforgót használunk, hogyan kapálunk, stb. És nagyon-nagyon érdekes dolgokat mesélt erről. Szombaton az aratás után az iskola színpadán a fiatalok szórakoztatták a közönséget. Baranyai Ferenc a Lónak vélt mennyasszony című vásári komédiát adták elő. Úgy gondolom, ez is jó választás volt, illet itt az aratás hangulatához, ugye ez egy vidám, igazándiból nehéz munka az aratás, ugyanakkor meg öröm is, hiszen sikerült betakarítani az éves terméket, és utána jól esik pihenni, kikapcsolódni, és ez úgy gondolom nagyon jól illett ez a darab. Szerintem ezek a fiatalok, akik előadták, fergeteget alakítottak. Utána gondolkodtam, amikor elkezdtem velük 10 évvel ezelőtt színházasdit játszani, egész pici gyerekek voltak, 8-9 évesek, és most úgy igazándiból megértek erre. Tudták adni önmagukat, el tudták engedni magukat, voltak saját poénjaik, ötleteik. Azt hiszem élvezte a közönség is, és színfoltja volt a szombat délutánnak ez az előadás. A Német Nemzetiségi Napok második napján szombaton délután kézi aratást mutatott be az Ajkarendekért Egyesület szervezésében a csapat. Kinek az ötlete volt, és honnan jött ez ötlet?
A tavalyi lakodalmas után, ami nagyon-nagyon jól sikerült, és a fél falu beöltözött régi svábruhákba, nemzetiségi viseletbe, úgy gondoltuk, hogy tovább áll mondjuk, és ebbe az évbe egy kézi aratást álmodtunk meg, Kovács Sándor őszivetésű földjén, amit bérbe vehettünk, bemutattuk a kézi aratást. Ez azért ütközött nehézségekbe, hiszen elég sok volt a fiatal, mi még nem is láttunk, csak esetleg filmeken keresztül, hogy hogyan is működik ez a régi, nagyon nehéz, az év egyik legnehezebb munkája a paraszti sorból. És egyik szerdán ide jöttünk, kaszával, sarlóval vonultak föl az emberek az utcákon, nagyon szép látvány volt, és a régi öregek megmutatták, nekünk bemutatták, hogy milyen a kötélkészítés, a kévék összekötése, hogyan kell aratni, illetve a sarlós asszonyoknak a munkája, marokszedő asszonyoknak a munkáját. Nehéz volt elsajátítani, nagyon sokat olvastunk utána az interneten keresztül is, és hát mellénk állt az egész falu, és segítette a munkánkat. Este munka után pedig arató bál volt, és arató leves volt a vacsora. Hogy készül az arató leves? Az a megfáradt emberek, akik kinnarut alattak régen a földeken, arató vacsorával zárták a napot. Ez az arató leves, ez egy tál étel, pogácsával felszolgálva, és házi borral. Ebben található káposzta, füstölcsülő, kolbász, tarhonya, bab, tehát ez egy nagyon tömény laktató étel. Tehát valóban azoknak készült, akik egész nap kemény fizikai munkát végeztek. Igen, de most itt vendégül láttuk, tehát be lehetett jelentkezni a vacsorára, és kb. 300-an kóstoltuk meg Pékné Szuzi aratólevesét. A Német Nemzetiségi Önkormányzat kezdeményezte 1995-ben a Német Nemzetiségi Napot, és most már évek óta a Német Nemzetiségi Dalkörrel és az Ajka Rendekért Egyesülettel összefogva szervezzük ezt a hétvégét, és még saját magamat is kell pontosítanom, mert a Regenbogen Német Nemzetiségi Művelődési Ház is benne van, a Lasober Mária Német Nemzetiségi Iskola ad otthont ennek a rendezvénysorozatnak, részben a művelődési otthon, és fellépnek a Lasober Mária Félflügel Német Nemzetiségi Tánccsoportja is a rendezvényen, illetve a Regenbogen Német Nemzetiségi Óvoda táncosai is fellépnek, tehát most azt hiszem, hogy intézményeket, egyesületeket, mindenkit így szervezetet, mindenkit felsoroltam, akik ebben részt vesznek, plusz még néhány ember, akik tulajdonképpen egyikhez sem tartoznak. A helybelieken kívül más településekről érkeznek-e német nemzetiségiek? Igen, a vasárnapi napon ott szoktunk vendégül látni más fellépőket is, szomszéd településekről, jelesül állandó vendégeink az Ajkarendeki Német Nemzetiségi Dalkör meghívásában az Ajkai Mozgássérült Énekkara és a Városlődi Pergő Rozmaring táncegyüttes táncosai is mindig fellépnek most már évek óta. A Kislődi Német Nemzetiségi Dalkör is megtiszteli jelenlétével a programot, és a korábban említett Lasober Mária Félflügel Tánccsoport tagjai is itt lesznek, illetve a Regenbogen Német Nemzetiségi Óvoda kicsi táncosai, és nem utolsó sorban az Ajkarendekért Egyesület táncosai is fellépnek majd ma délután. A vasárnapi program mivel kezdődött? A mai napunk szokásos módon német nyelvű szentmisével kezdődött itt az Ajkarendeki Szent Márton templomba, amit Schwarz Márton atya celebrált német nyelven, és ez nekünk mindig nagy öröm, és a prédikációja is nagy öröm. Tehát mindig tud valami újat mondani, és azt hiszem, hogy hát ha már erről a programpontról beszélek, akkor ez is ad valamit az embereknek útravalóul. A Szent Mise után pedig itt a Hősök Emlékművénél tartottunk megemlékezést. Az első világháború, ugye 100 éve tört ki a második világháború rendeki áldozatairól, és a 1948. januári előzetésről, amikor az ajkarendekiek egy részét elvitték Németországba marhavagonokban.